Sziasztok! Egy egyszerű kis finom levest mutatok nektek, amit egyébként a gyermekem nagyon szeret, és akkor úgy kezdtem hozzá, hogy egy nagyon kevés kis minimális zsíradékot tettem, mondjuk ez nekem füstölt szalonna zsír, egy közepes méretű fej hagymát tettem, és 3 gereszt fokhagymát vágtam ide fel, csak úgy szeletelve. Pici sót teszek rá, és hadd dinsztelődjön itt nekünk. 1 kiló krumpliból dolgozok, tehát tisztított állapotában 1 kiló. Ehhez most én 10 deka lángolt kolbászt használok, de füstölt is lehet, teljesen mindegy. Egy nagyon-nagyon picike kis zsíradékot ugyanabból a típusból, füstöltből, de ha nincs, akkor simából is lehet készíteni. Tettem ide, nem sokat, mert összességében 2-szer ennyi volt, tehát a hagyma alá is kb. Ennyit tettem, és akkor ebbe meg fogom sütni a kolbászt. Közben 2 ilyen nagyobb babérlevelet beledobok már ide, hogy jobban kijöjjön az íze. Sőt, borsot is teszek már most bele, egy ilyen mokkás kanállal félig, és más most nem. Hogyha ezt kiszedném, és ennek a zsírjába csinálnám a hagymát, akkor félő, hogy kesernyés lenne. Ezért készítem külön. Ezt a kolbászt akár teljesen ropogósra, chips-szerűre is meg lehet sütni. Én most olyanra sütöm, ahogy nagyjából mi szeretjük, és nyilván, hogy a zsíradékját fel fogom használni, mert majd mindjárt rá fogom önteni, ha ott tartunk, a levesnek a levébe. Ezt használatig félretesszük. Teszek egy kis piros paprikát, egy ilyen teáskanállal, és már öntöm is fel vízzel, hogy ne égjen. Még. És adok ennek egy kis előnyt, bele is engedem most már ezt a zsíradékot, kolbászsírt. Szóval adok neki egy kis előnyt, hogy kényelmesen meg tudjon főni. Egy olyan 10 percet forrástól, és majd csak utána teszem bele a krumplit. Akkor letelt a 10 perc. Mondom még egyszer, hogy a kolbász 10 deka volt, a lángolt kolbászom, és akkor ez most 1 kiló, amit beleteszek, krumpli. Felengedem, de csak annyi vízzel, mint amikor krumplit főzünk simán, hogy éppen hogy csak ellepje. Ennyi. Ha esetleg majd, amikor túlmixolunk, ha túl sűrű lenne valakinek, akkor majd azt lehet higítani még, és akkor, amit még teszek bele, az majoranna, egy mokkás kanállal púposan teszek, és én szerecsendiót is szoktam egy kicsit beletenni, de ez nem kötelező. Mondjuk egyik se kötelező, amit elmondok, csak mondom. Ízlés szerint, szóval nem sokat, ebből nagyon nem sokat kell használni, mert ez hatékony, erős. És mehet tovább a főzés, körülbelül egy fél óra biztos kell, hogy jó meg legyen főve a krumpli, utána mutatom a többit. Teszek bele egy lapos teáskanál sót, és majd megkóstolgatom. Megfőtt, most már lezártam, meg is néztem, kiemeltem belőle a 2 babérlevelet. Nyilván ezt nem túlmixoljuk meg, és akkor megnéztem, hogy nagyon jó puha a krumpli, na ilyennek kell legyen, és én kifejezetten tejföllel szoktam készíteni, úgyhogy 2 deci tejföl megy bele, vagy mondhatnám úgy is, hogy 2 púpos evőkanálnyi, körülbelül az annyi, és akkor megtúlmixolom. Megkóstoltam, ti is kóstoljátok már meg ilyenkor, mert krumplitól is függ, hogy mennyire édes. Nekem ez édes fajta volt, úgyhogy nekem még kicsi só szükséges. Még ezt össze fogom kavarni, de már most tudom mutatni nektek, hogy ha valaki meg van elégedve ezzel az állaggal, szerintem ez egész jó, meg attól is függ, hogy mennyire főzzük meg azt a krumplit. Könnyebb akkor így szétnyomatni, de így alul nem nagyon van benne semmi. Ha valaki elégedett ezzel az állaggal, akkor így hagyja, ha nem, akkor ilyen szűrőn keresztül át lehet szűrni. Én átfogom, de nem fontos egyébként. Ha nincs heppes a családban, aki erre heppes, akkor ezt lehet így hagyni tulajdonképpen, és akkor kész is vagyunk. Én még ezt átszűröm, és akkor tálalunk. A sűrűségét ti határozhatjátok meg, nézzétek, ez most ilyen. Ha esetleg higabban szeretnétek, akkor egy nagyon kis folyadékot tesztek hozzá, már hogy vizet, és akkor felforraljátok még egyszer, megkóstoljátok, hogy kell-e ízesíteni, és akkor úgy lesz nektek jó.
De mondtam, én átszűrtem, de egyébként, ha jól meg van főve a krumpli benne igazán, akkor erre nincs is szükség. Jó, és akkor kolbász chipsszel fogjuk, vagy sült kolbásszal fogjuk enni, hogy így mondjam. Mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, akinek kedve van és elkészíti. Puszilak benneteket most is nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!